Mi a véleményed? Imádkozzunk-e Istenhez gyógyító erőért, ha egy közeli hozzátartozónk beteg? Mondjuk édesanyád beteg. Ha ahelyett, hogy azt mondanád, gyógyíts meg anyámat, gyógyíts meg anyámat, képes vagy azt mondani, hogy Isten lábaihoz helyezem anyámat, akkor a legjobbat cselekszed. Legjobb gyógyító erőd az lesz, ha anyádat Isten lábaihoz helyezed, mert ő tudja, mi a legjobb. Amikor a saját akaratodat felajánlod Isten akaratának, erőt nyersz, és ez az erő Isten érdekében kerül felhasználásra. Isten maga fogja megmondani neked, hogyan használd fel. De ha megpróbálsz egyedül gyógyítani, lehet, hogy legjobb szándékod ellenére is ellenállsz Isten akaratának. Tegyük fel, azért imádkozol és meditálsz, hogy isteni erőhöz juss, hogy gyógyíthasd az embereket és segíts a világon. Azt mondod, mint egy teve, a világ összes terhét a vállamon akarom cipelni. De ha a teve nem megvilágosult, hogy is tudna másoknak segíteni, hogy elnyerjék a megvilágosodást? Futsz a célod felé. Ha arra kéred Istent, hogy adjon neked valamit, ezzel csak még egy dologra teszel szert, amit cipelned kell, és lehet, hogy ez lelassít téged. Ha a megvilágosodás a célod, csak a célodra gondolj, és semmi másra. De ha egy betegség gyógyításának módja magától, belülről jön, és nem kell hozzá igénybe venned szellemi erődet vagy akaraterődet, akkor fel sem merül az ego, a büszkeség vagy a hiúság kérdése. Ha a meditációdban hirtelen belső fényt látsz, és ebben a fényben megkapod a gyógymódját valamilyen végzetes betegségnek, akkor természetesen képes leszel felajánlani ezt a belső megvilágosodást az egész világnak. De az a legjobb, ha előtte megvilágosodást nyersz. Csak akkor fogod Istent az ő saját módján szolgálni. Másként időnként Istent szolgálod az ő saját módján, máskor pedig saját egódat táplálod. Hogyan tudom jobban elfogadni azt, hogy átadjam magam Isten akaratának? Amikor átadjuk magunkat Istennek, akkor a saját legmagasabb részünknek adjuk át magunkat, mert Isten a mi legmegvilágosultabb részünk. Nem különíthetjük el Istent a létezésünktől. Ha úgy érezzük, hogy Isten és mi egyek vagyunk, akkor azt mondhatjuk, hogy Isten a legmegvilágosultabb részünk, és mi jelenleg megvilágosulatlanok vagyunk. Ha bölcsek vagyunk, és ha tudjuk, hogy az, aki tiszta megvilágosultság, szerves része a mi létezésünknek, akkor oda megyünk hozzá, hogy kapjunk tőle valamit. Ha így fogjuk fel az önátadást, akkor nincs probléma. De ha az önátadást úgy fogjuk fel, mint a rabszolga önátadását a gazdájának, akkor sohasem leszünk képesek egységet érezni. A rabszolga megadása a gazdája iránt félelemből fakad. Attól fél, hogy a szolgálatára nem tartanak majd igényt, ha nem jól végzi a munkáját. Úgy érzi, hogy nem számít, mit tett, még ha mindent lélekteljesen odaadóan, sőt feltétel nélkül tett is meg a gazdájáért,
Még sincs arra biztosíték, hogy a gazda majd megadja neki azt, amit szeretne, vagy hogy a gazda valóban a kedvére fog tenni. Ha a gazda közönséges emberi lény, és ha van néhány rabszolgája, akkor rabszolgáitól megkap mindent, amit csak akar. De amikor a saját odaadásáról van szó, lehet, hogy több millió mérföldnyire van az ő kívánságaiktól. Amikor felajánljuk Istennek létezésünket, az Atya és a Fiú, az anya és a gyermek közötti egységérzés van bennünk. A kisgyermek mindig úgy érzi, hogy ami az apjáé, az az övé. Az apjának van egy autója. A gyermek még csak 3 éves, de azt mondja, van autóm. Nem kell azt mondania, apámnak van autója. Csak azt mondja, az a mi autónk. Tehát, ha megváltoztatjuk Istenhez való viszonyunk értelmezését, akkor nincs probléma. Ha neki van békéje, akkor minden jogunk megvan, hogy az ő békéjét a magunkénak tartsuk. Ő az atyánk, tehát örökölhetjük tőle. Mivel Isten a mi atyánk, Isten a mi anyánk, jogunk van így érezni. Ha úgy érezzük, hogy Isten rabszolgái vagyunk, és ő a mi legfelsőbb urunk, hogy a lábainál heverünk, és mindent meg kell tennünk érte, akkor nincs számunkra biztosíték, hogy nincs garancia, hogy ő a kedvünkre fog tenni. De ha az apa és a fiú, az anya és a gyermek egységérzését érezzük, akkor úgy érezzük, hogy a mi, az anyáé, vagy az apáé, azt a gyermek joggal tarthatja sajátjának. A gyermeknek nincs szüksége önmaga megadására. Ő csak jogosan sajátjának tekinti anyja vagy apja vagyonát. Nincs szükség megadásra, csak tudatára ébredünk annak, hogy olyan valakihez tartozunk, akinek mindene van. Csak oda megyünk, és igényt tartunk rá bármilyen pillanatban. A lábnak egyáltalán nem nehéz egységet érezni a fejjel, mert a láb tudja, hogy a fejnek is nagyon gyakran van szüksége az ő segítségére. Hasonlóképpen, amikor törekszünk, érezni kezdjük, hogy Istennek ugyanúgy szüksége van ránk. Ahogy nekünk szüksége van ő rá, hogy megvalósítsuk a legmagasabbat, az abszolút igazságot, ugyanúgy neki is szüksége van ránk az ő manifestációjához. Ha Istennek nem méltóságán aluli, hogy segítséget vegyen igénybe a tudatlan emberektől földi manifestációjához, akkor nekünk hogy lehet méltóságunkon aluli, hogy Istentől békét, fényt és üdvösséget kérjünk? Ha egyszer létrehoztuk tudatos egységünket Istennel, akkor nincs megadás, csak kölcsönös adás és elfogadás. Amit a láb fel tud ajánlani, azt a fej örömmel elfogadja, és ez fordítva is így van. Mi Istennek adjuk törekvésünket, és ő nekünk adja a megvalósítását. Mi neki adjuk, amink van, és ő nekünk adja, amilyen van, és ami ő. Így nincs megadás, csak egymást teljesen a sajátunknak tekintjük.